Tarajó is vannak, amit látunk. Vannak tarajó is, meg vannak. Istenem, mind a gyerekek. Sehol sem vagyunk jó. Kicsit tud a házában, ne álljunk ide elejénbe. Hát adjam, kicsit tudnak szalolni. Adott én meg lesz be annyira. Köszönöm. Van egy plac. Petőfi Sándor, szabadság, szerelem. Szabadság, szerelem, e kettő kell nekem. Szerelmemért feláldozom az életem, szabadságért feláldozom a szerelmem.
Egy gondolat bánt engemet. Egy gondolat bánt engemet. Ágyban, párnák közt halni meg, lassan hervadni el, mint a virág, amelyen titkos féreg fogarák. Elfogyni lassan, mint a gyertyaszál, mely elhagyott üres szobában áll. Ne így haláltad, Istenem, ne így haláltad én nekem. Legyek fa, melyen villám fut keresztül, vagy melyet szélvész csavar ki tövestül. Legyek kőszírt, mint a hegyről a völgybe, eget földet rázó mennydörgés dönt le. S ha majd minden rabszolga nép, jármák megunva síkra lép, piros ló arccal és piros zászlókkal, s a zászlókon eme szent jelszóval, világszabadság. És ezt elharsogják kelettől nyugatig, s a zsarnokság velük megütközik. Ott tessem el én, a harc mezején, ott folyjon az ifjú vér ki szívemből, s ha ajkam örömteli végszava zendül, vagy nyelje el azt az acéli dörej, a trombita hangja, az ágyüdörej. S holttestemen át fújó paripák száguldjanak a kivívott diadalra, s ott hagyjanak engemet, összeszikolva. Ott szedjék össze elszórt csontomat, ha jön majd a nagy temetési nap, hol ünnepélyes, lassú, gyász zenével, és fátyolott zászló kíséretével a hősöket egy közös sírnak adják, kik értett haltak, szent világszabadság. Csitári hegyek alatt régen esett a hó, azt hallottam, kis angyalom, délred esett el alól. Kitörted a kezedet, mivel ölelt engemet, így hátráltás, kis angyalom, nem lehetek a tiéd. Így hátráltás, kis angyalom, nem lehetek a tiéd. A mód látok az ég alatt, egy madarat repülni, de szeretnék a rózsámnak egy levelet küldeni. Repülj, madár, ha lehet, vidd el ezt a levelet. Mondd meg az én galambomnak, ne sírasson engemet. Mondd meg az én galambomnak, ne sírasson engemet. Vidéki békevers, Kányádi Sándor. Így járt a háború, Romokat nem hagyott, csak elvitte a lovakat meg a zagot. Itt járt a háború, hámos szekeret rekvirált, és elvitte a férfiak javát. dalolva mentek, mint akik a háborút nagyon szeretik. Bokréta volt a puska csőben, és sírtak az asszonyok, és pam-pam-pam, de szépen peregtek a dobok. Itt járt a háború, Fekete pántikás műfék kopogtatott, s nyomába jött a gyász, és hiába fohászkodott vasárnaponként a kegyeséghez a jó öreg tiszteletes. A sok ló és szekér nem talált már haza, és nem a férfiak java. A puskacőben hervad bokréta szuronyok, a legtöbbjükre mondják, Hanci alig jutott. itt járt a háború, Mankóval jött a béke, és csendesen leült a házak küszöbére. elsajnálták a lovakat, elsíratták a holtakat. A bénák beletörődtek, hogy most már így kell élni. A gyerekből, mert kellett, korábban vallott férfi. Itt járt a háború, Romokat nem hagyott, csak elvitte a lovakat meg a zabot. itt járt a háború, itt járt, még most is itt van. Anyák, anyókák viselik éjjel-fogytiglan. Kimegyek a Dobredói harctérre,
Tompa László. Hogy görnyed, mint aki bűnt lakol, az ősszibálta busbokor. Az ágakról levelt levelek, a szélben földs lekerengenek. Haraszt repül, véfűz nyikorog, minden csupa gyász, por, pernye homok. A végét járja minden, ez Zordvidéken, csak én nem. Én, amíg minden omlik, összedől, gyökereimmel e kopás pofon, Buszszékelyfenül megkapaszkodom, s állok dattal, társ nélkül egyedül, s míg havad dob rám, hó köppent, egy szeles nap, vagy egy vad éj, így biztatom magam. Ne félj, te tovább tartasz, mint én, s a gúnyos holdnak, mely nekem halált, s hasonlót emleget, így szólok, Uram, láttam én már karon varjat eleget, görnyedtem én még máskor is, némultam hó és jég alatt, de törzsem ágam akkor is, a hó alatt is, zöld maradt. Kibírtam én már sok telet, míg jöttek jégtörő szelek, s galjaimon, mint húrokon, új fuvalmak zenéltek. Így múlnak, újulnak évek, én az időkkel bátran szembenézek. Petőfi Sándor a székelyekhez. Körösködő sötét felhő az égen, egy magányos csillag ragyog középen. Az a csillag ott a magyar nép képe, kit idegen népek vettek középre. Nagy a világ, s testvérünk nincs benne, nincsen, aki bajainkban részt venne. Dehogy testvér a magyarhoz a világ, ellensége minden ember, akit lát. Ha a magyar is elhagyja a magyart, nem lesz többi olyan, aki vele tart. Úgy eltűnik, mint az égről a csillag, ha a sötét felhők reál borulanak. Föl, székely, közös az ellenségünk, ti nektek is az árt, aki mi nekünk. Az lehet lassan titeket is, aki minket, együtt törjük szét a közös bilincset. Mert végtére szabadokká kell lennünk, hadd legyen az egész világ ellenünk. Bennünket az még kétségben ejtsen, hisz velünk van az igazság, és az Isten. Mutassuk meg, a magyar nem olyasmi, mint a gyertya, amit el lehet oltani. A magyarnak élni kell örökké, s nem szabad rabnak lenni örökké. Föl, székely, nézz szembe az ellenséggel, ki néz szembe vele, hanem a székely. Hisz a székelyek ősapja volt Attila, kit úgy hívtak, hogy az Isten ostora. Hiába Bécs, hiába van gazságod, küldheted ránk a rácot, a horvátot. Állni fog a magyar hon. Élni fogunk szabadon. Yeah.
József, Megyesi Lajos. Hazámnak őslakósai, feledjétek a párti szájt, mi eddig vért és gyászozott, elundorítá a hazát. Megszűntek már a külön érdekek, egy csillag bíraszt a népek felett. A rendszer volt csak a hibás, mely osztályfalakat rakott. A rendszer volt csak a hibás, nem pedig a népek maguk. Nemes képzét csupán a nemzetet, ha bármelyik népfajból eredett. A magyar épp úgy szolga volt, ha címet nem mutathatott. Miért gyűlölnétek hát egymásti különálló népfajok? Egy a haza, melyben születtetek. Ezért verjent hívlánggal szívetek. Nem együtt szenvedtétek-e a vadnépek dúlásait? Nem szántjátok fel egyaránt ősötök szétszórt csontjait? Ó, e hazai szentelt temető, hol könnyezni mindenik összejő. Testvérkezet magyar, szláv és román ember. Az átkos külön szakadás örökre száműzött legyen. Megváltásunk igéje abban áll, ha felszakad köztünk minden viszály. Vessétek el a bosszú vértelt poharát, s a hazajövő ügybe igyatok szentelt áldomást. Békére int a kor jó szózata, elvész a nép, mely félen szítana. Európa csendes, újra csendes, Petőfi Sándor. Európa csendes, újra csendes, elzugtak forradalmai. Szégyenre áll, lecsendesült, és szabadságát nem vívta ki. Magára hagyták, egy magára a gyáva népek a magyart, lánccsörg minden kézen, csupán a magyar kezében cseng akart. De hát kétségbe kell essünk, hát búsuljunk mi emiatt. Ellenkezőleg, ó hón, inkább ez legyen, ami lelket ad. Emelje föl lelkeinket, hogy mi vagyunk a lámpafény,
mely amidőn a többi alszik, ég a sötétség éjjelén. Ha a mi fényünk nem lobogna, a véghetetlen éjjen át, azt gondolhatnák fönt égben, hogy elenyészett a világ. Tekints ránk, tekints szabadság. Ismerd meg mostan népedet, midőn más könnyet sem mer adni, mi vérrel áldozunk neked. Vagy kell-e még több, hogy áldásod ne érdemtelen szálljon ránk, e hűtlen korban mi utolsó, egyetlen híveid valánk. Hallgass meg, Jézus, formáld a szívünket, köss össze bennünket, köss össze szeretetben. Egy a mi Istenünk, egy a mi királyunk, és mi Krisztusban élünk, néki hálát adunk. Formáld a szívünket, köss össze bennünket, kérünk, hallgass meg, Jézusunk. Formáld a szívünket, köss össze bennünket, köss össze szeretetben. Egy a mi Istenünk, egy a mi királyunk, és mi Krisztusban élünk, néki hálát adunk. Magyari Lajos, van olyan föld. Van olyan föld, kinek fiává lenni nem kényszer, de jó, de kell. Van olyan föld, mely értelmünknek nem himnuszt, parancsot énekel. Van olyan föld, egy keser édes, kit megtagadhat bár az ostoba. Van olyan föld, ki édesanyánk lett, életet adó, sosem mostoha. Van olyan föld, mely parancsosztó, szükségek mágiás századain át élni tanította elporló eleinket, megtartani itt portát és hazát. Van olyan föld, mibe boldogan megtérnek futók és számkivetettek, a házsongárdba vagy cserfák alá, de itt is, ott is történelemnek. Van olyan föld, melyen fölszikrázhat lelkünknek lelke, legszebb lényegünk. Egy föld, hol eltűnik félelem, alázat, hol nem csak születünk, s temetkezünk. Van olyan föld, mely vélt gyöngeségünk, értőn, bocsátón, majd mind fölissza. Van olyan föld, mely jövőnket bízva, fogadni, gyermekeinket is megtanítja. Mindenki glóri, halleluja, Jézus a hajnalcsillag glóri, halleluja, Jézus a hajnalcsillag glóri, halleluja, már élünk szívem többé glóri, halleluja, velem adul mindörökké glóri, halleluja, Jézus a hajnalcsillag glóri, halleluja, Jézus a hajnalcsillag glóri, halleluja, összejövünk szívem többé glóri, halleluja, velem adul mindörökké glóri, halleluja, Jézus a akik elhunytak Rutna, vagy bent Szibéria földjén, azoknak állunk itt egyszerűen. De nem csak ott, hanem Erdélyben is volt olyan, amint mondták, a földvári fogolytábor. A földvári fogolytábor mennyi kínyszenvedést látott, mennyi halvány magyar arcot, aki később sírba szállott.
Jön egy asszony oly szomorú, kezeiben a gyász koszorú, letesz egy keresztfára, s a magyar fiúk síhalmára. Jön egy másik nagy jelszóval, mit kiáltott, azt kiáltsa, mit látok ott, hová viszik a fiamot? Viszik ki a vérmezőre, a földvári temetőbe. Ó, hány sok sír van jelten elül, csak egy kicsi fűzfa jelzi, hogy alatta magyar nyugszik. Ó, elhunyt, drága, szép magyarok, az egész világon, ahol elhuntatok, szép emléketek, s amit itt nektek állítottok, legyen áldott. Vörösmarty Mihály, szózat. Hazádnak rendületlenül légy híve a magyar, bölcsőd az, s majdan sírod is, mely ápos eltakar. A nagyvilágon ekívül nincsen számodra hely, áldjon vagy verjen sors keze, itt élned, halnod kell. Ez a föld, melyen annyiszor apáid vére folyt, ez melyhez minden szent nevet egy ezredév csatolt. Itt küzdenek a honért Hős Árpádnak hadai, itt törtek össze Ravigát Húnyadnak karjai. Szabadság! Itten hordozák véres zászlaidat, s elhultanak legjobbjaink a hosszú harc alatt. S annyi bal szerencse közt, s oly sok viszály után, megfogyva bár, de törve nem, él nemzet e hazán. S népek hazája nagyvilág, hozzád bátran kiállt, egy ezredévi szenvedéskér éltet, vagy halált. Az nem lehet, hogy annyi szív hiába onta vért, s keserben annyi hűkebel szakadt meg a honért. Az nem lehet, hogy ész, erő, s oly szent akarat hiába sorvadozzanak egy átoksúly alatt. Még jönni kell, még jönni fog egy jobbkor, mely után buzgó imádság epedez, százezrek ajakán. Vagy jönni fog, ha jönni kell a nagyszerű halál, hol a temetkezés fölött egy ország gyászban áll. S a sírt, hol nemzet süllyed el, népek veszik körül, s ezrek millióinak szemében gyász könnyű. Légy híve rendületlenül hazádnak, ó magyar, ez éltetőt, s ha elbukál, hantjával ezt akar. A nagyvilágon ekívül nincsen számodra hely, áldjon vagy verjen sors keze, itt élned, halnod kell. Hallgassátok meg, testvéreim, miképpen vigasztal minket Isten az ő igéjében a halottak feltámadása felől. Pál apostolnak a korintusiakhoz írt első levele 15. részében. Ha pedig Krisztus fel nem támadott, akkor hiába való a mi prédikálásunk, de hiába való a ti hitetek is, még bűneitekben vagytok. Ha csak ebben az életben reménykedünk a Krisztusban, minden embernél nyomorultabbak vagyunk. Ám de Krisztus feltámadott a halottak közül, zsengélyük lőn azoknak, akik elaludtak. Miután ugyanis ember által van a halál, szintén ember által van a halottak feltámadása is. Mert amiképpen Ádámban mindnyájan meghalnak, azonképpen a Krisztusban is mindnyájan megelevenítetnek. Mindenki pedig a maga rendje szerint. Első zsenge a Krisztus, azután akik a Krisztuséi az ő eljövetelekor. Aztán a vég, mikor átadja az országot az Istennek és Atyának, amikor eltöröl minden birodalmat és minden hatalmat és erőt, mert addig kell néki uralkodnia, míg nem ellenségeit mind lábai alá veti, és mint utolsó ellenség töröltetik el a halált. A halottak feltámadása így lészen. Elvettetik romlandóságban, feltámasztatik romolhatatlanságban, elvettetik gyalázatosságban, feltámasztatik dicsőségben, elvettetik erőtelenségben, feltámasztatik erőben. Azt pedig állítom, atyám fiai, hogy test és vér nem örökölheti Isten országát. Sem a romlandóság nem örökli a romolhatatlanságot. Ezért szükség,
hogy ez a romlandó test romolhatatlanságot öltsön magára, és a halandó test halhatatlanságot öltsön magára. Mikor pedig ez a romlandó test romolhatatlanságba öltözik, és a halandó test halhatatlanságba öltözik, akkor beteljesül az ige, amely meg vagyon írva. Elnyeletett a halál diadalra. Halál, hol a te fulánkod? Pokol, hol a te diadalmad? De hála legyen az Istennek, aki a diadalmat adja nekünk, ami Urunk Jézus Krisztus által. Amen. Miután meghallottuk, testvéreim, Isten vigasztaló szavát, valljuk meg a mi győzedelmes hitünket is a keresztény anyaszentegyház egyetemes hitvallásával. Hiszek egy Istenben, mindenható atyában, mennek és földnek teremtőjében. Hiszek Jézus Krisztusban, Isten egyszülött fiában, ami Urunkban, ki fogantaték Szent Lélektől, születték Szűz Máriától, szenvede Poncius Pilátus alatt. Megfeszítették, meghala és eltemetteték, szálla alá poklokra. Harmadnapon halottaiból feltámada, felméne mennyekbe, ül az Atya Isten jobbján. Onnan lészen eljövendén anyaszent egyházat, szenteknek egyességét, bűneinknek bocsánatát, testünknek feltámadását és az örök életet. Amen. Áldásra várva pedig, testvéreim, énekeljük a 272. énekünk első, második és harmadik versét. A 272. énekünk jobban tiéd, Uram, jobban tiéd. Tudjuk pedig, hogy azoknak, akik Istent szeretik, minden javukra van, mint akik az ő végzése szerint hivatalosak. Mit mondunk azért ezekre? Ha Isten velünk, kicsoda ellenünk?
aki az ő tulajdonfiának nem kedvezett, hanem őt mindnyájunkért odaadta, mi módon ne ajándékozna vele együtt mindent minékünk. Kicsoda vádolja az Isten választottait? Isten az, aki megigazít. Kicsoda az, aki kárhoztat? Krisztus az, aki meghalt, sőt, aki fel is támadott, aki az Isten jobbján van, aki esedezik is érettünk. Kicsoda szakaszt el minket a Krisztus szerelmétől, nyomorúság, vagy szorongattatás, vagy üldözés, vagy éhség, vagy meztelenség, vagy veszedelem, vagy fegyvere. Amint megvan írva, hogy te érezted gyilkoltatunk minden napon, olybá tekintetnek, mint vágójuhokat, de mindezekben felettéd diadalmaskodunk azáltal, aki minket szeretett. Mert meg vagyok győződve, hogy sem halál, sem élet, sem angyalok, sem fejedelemségek, sem hatalmasságok, sem jelenvalók, sem következendők, sem magasság, sem mélység, sem semmi más teremtmény nem szakaszthat el minket az Istennek szerelmétől, amely vagyon, ami Urunk Jézus Krisztusban. Amen. Kedves felsősófalvi honfitársak, kedves vendégek, meghívottak, úgy, ahogy Petőfi Sándor megjósolta az Egy gondolat bánt engemet című versében, lám Felsősófalvan is eljött a nagy temetési nap, hol ünnepélyes, lassú gyászzene kíséretében emlékezünk hősi halottainkra, akik a két világháború áldozatai lettek. Ifjan és bátran mentek el fohász és könykísérte útjaik. Doberdó gránát szaggatta mezein, a Donkanyar hideg, fagy és tűz gyötörte lapáján, Szibéria pusztaságain feküsznek csontjaik, jeltelen és névtelen sírokban. Most ime egybehordtuk bánatunkat, egyé ötvözte az idő és a történelem, az édesanyák fájdalmát, az árvág zokogását, az özvegyen maradt hitvesek gyászát. Mától fogva súlyos, szürke költöm őrzi nevüket, emléküket, kiket a két világháború felsősófalva eleven testéből. Mert amióta nem vagytok köztünk, szomorúbbak a dalaink, sósabb a kenyerünk, pusztábbak hajlékaink. Legyen-e síremlék örök jele kegyeletünknek, örök hely falunk szívében, hol naponta elhaladunk, s bár egy sóhaj erejéig hálánk adóját lerójuk, mert ők érettünk, s helyettünk haltak meg. Legyen áldott e mai nap, legyen áldott az emlékük. Tisztelt ünneplő közönség, kedves lelkipásztorok és vendégek! 1990-ben, annak is az elején, közvetlen a forradalom után, egy új szabad élet reményében új utakon indultunk el, hogy sok minden megvalósuljon a demokrácia égisze alatt. Hogy ez nem valósulhatott meg minden, ezért nem mi vagyunk a hibások. A tervezgetés tömkelekében felmerült sokunkban, hogy miért nem lehet emléket állítani azoknak, akik az első és második világháborúban életüket áldozták, amit elődeink elhanyagoltak, most tegyük jóvá. Egy kis csoportunk
úgy határozott, hogy felhívással fordulunk a felsősófalvi református gyülekezethez, a presbitériumhoz és a lelkipásztor urakhoz. Felhívásunk eredményes volt, amit tettek is bizonyítottak. Elsősorban 42 volt sófalvi, ma szomátai család anyagilag is hozzájárultak az ügy támogatásához, ezt követték a felsősófalviak nagy része, majd a parajdiak és más helyiségekben szülőfalunkból eltávozottak. Falunk lelkészei úgy a régi, mint a mostani odaadó munkájának, valamint Parajdi Sándor, úgy is nevezhetjük, mint szobrászművésznek köszönhető, aki nem azt kérdezte, hogy mit fizettek a munkámért, holott sokan ezt megkérdőjelezik. Ha fizetsz, akkor teszek valamit, ha nem, akkor nem teszek semmit. Saját munkáját félretéve, édesapja segítségével munkához látott. Nem is olyan könnyű munkát vállalt. Kőbe vésni elképzeléseit, örök emléket állítani a falunak, ami talán megfizethetetlen érték, úgy is mondhatjuk, hogy díszelet Felsősófalvának. Ide gyűlhetünk össze ünnepélyeken, és itt róhatjuk le kegyeletünket az elesetteknek. Egyúttal kell értékeljük azoknak az embereknek a munkáját, akiknek kezemunkája szépé varázsolta e kopár sziklaoldalt. Köszönet illeti a presbitériumokat, akik élen jártak minden munkában, ugyanakkor a lelkipásztorunkat, aki fáradhatatlanul mindent megtett annak érdekébe, hogy ma itt emlékmű előtt ünnepelhetünk. Ma itt emléket állítunk. Úgy is mondhatjuk, hogy avatni gyűltünk össze azoknak, akik az első és a második világháború vadvihara elragadott szülőfalunkból. Sok dolgos kezű ifjú, testvér, rokon, barát, családapát ragadott el ez a háború. Kérdezhetjük, hogy miért? Mi volt a fizetség? Könnyet, fájdalmat, nyomorúságot hagyott az utókorra. Ezek az áldozatok parancsot kellett teljesítsenek. Próbáltak volna ne teljesíteni. Sokan életükkel fizettek a lövészárkokban, a tankok kerekei alatt véreztek el. Vagy a nagy fogoly táborok embertelen körülményei között pusztultak el. Nem tér felszárítani. Az emlékmű áll, őrzi azoknak az emlékét az utókor számára is, akik a háborúk áldozatai lettek. Ne maradjon feledésbe emlékük, ne hiányozzon a szeretet virága az emlékmű előtt soha. Tisztelettel emlékezzünk rájuk, és mindazokra a milliókra, akik a világháborúk áldozatai lettek. A költő Salamon László versorai így emlékeztetnek bennünket. Ha fületek van, nyissátok ki hallgatásra. Az éjszakában átok szavasír, átok dübörök, fekete átok ízzad, 10 millió katonasír. 10 millió katonasírból csontvázok dübörgő hangja zúg. Nyugta ne legyen a földön és az égben, a lefekvésben és a felkelésben, a halálban és az ébredésben, akik akarták ezt a háborút.
Íme a falu, aki letörlesztette régi adósságát a halottaival szembe. Íme a kő, amely mostantól kezdve egybe ötvöződik azzal a faluval, amelyik állítatta. Én lelkem szerint annak örvendenék a legjobban, ha sohasem kellett volna ilyen emlékműveket állítani. De ha már felállították ezt az emlékművet, akkor legyen ez ezentúl zarándokhely. Legyen gyülekezőhely, nem csak a sófalviaknak, hanem mindenkinek, aki itt átmegy ezen a falun, mert erre most a legnagyobb szüksége van a magyarságnak. Mindig találkozni, mindig beszélni egymással, azt jelenti, hogy nem vész el az a nép. Aztán egy különösen rendhagyó jellege ennek az egész megnyilvánulásnak, ennek az egész folyamatnak, ami itt már több mint egy esztendeje, hogy készül, az az, hogy ez a falu nem kellett kölcsönkérjen szobrászt a szomszédból, hanem megteremte saját maga a szobrászát. Volt szerencsém végigkövetni azt a munkát, amit Parajdi Sándor végbevitt ezen az emlékművön. Parajdi Sándor munka közben felnőtt a feladatához, és olyan tisztességesen teljesítette azt, ami műkedvelő jellegét meghazudtolja. Ez a kő, ami itt van előttünk, több annál, amit egyesek elképzeltek, mielőtt még elkészült volna. Meg vagyok győződve abban, hogy sokak számára meglepetést szerzett ez a kő a művészi színvonalával is. Parajdi Sándor, amikor ezt a követ faragta, még azelőtt, amikor ezt megtervezte, akkor az ő lelkében beépülve ott lappangott ez az egész névsor, anélkül, hogy ismerte volna személyesen. Ezt a lelkiismeretet neki nem kellett tanulnia, ő ebbe beleszületett. Ebben a faluban nem ő az egyedüli, aki így gondolkodott, hogy ennek az emlékműnek el kell készülnie. Ez a kő immár jelképpé változott. Amit rajta látunk, a székely lány és a székely fiú, immár jelkép a kövön. A kopjafát őrző kezekkel érintik, ugyanakkor a kopjafa összetartja őket. Erre van most nagy szüksége ennek a népnek. Az a névsor, ahogy a szállóige mondja, a kő bölcsessége a keménység. Meg vagyok győződve abban, hogy ez a névsor, amelyik több mint fél száz ember nevét tartalmazza, még keményebbé teszi ezt a követ az emberek lelkében. A jelkép, ami között, a jelképrendszer, ami között Parajdi Sándor felnőtt, azt szintén nem kellett tanulja, hiszen beépült a tudatába. Tehát akkor, amikor ő így fogalmazta meg ezt a követ, ahogy itt látjuk, nem kellett sokat gondolkodnia. Ez úgy jött, zökkenésmentesen, vésőbe
végsőbe kopogtatta a kalapáccsal. Sokan majd meg fognak állni a kő előtt, és lehet, hogy elolvassák a monogramot, hogy kivéste ezt kőbe, lehet, hogy nem. De ez semmit sem fog süllyeszteni annak az értékén és Parajdi Sándornak a hírnevén, amit mostantól kezdve ezen a vidéken szerzett. Ezt az embert nem hiszem, hogy én kell felhívjam a figyelmet, hogy szeressék, és neki azt kívánom, hogy ne ez legyen az utolsó munkája, és ezen kívül viselje keményen, bírja ki a népének a szeretetét. Mit mondhatnék? Szép és felemelő szavak, jól megérdemelt dicséretek után. A kegyelet némaságával állunk, megilletődve, de mégis örvendezve, és ebben a némaságban eszembe jut Jézusunk szava, aki azt mondta, hogy mikor az emberek hallgatnak, akkor a kövek megszólalnak. És íme megszólalt egy kő, mely hegyeinkbe termett, melyet gondos és erős kezek kerestek és találtak meg, ástak ki és hoztak le. Íme megszólal, és beszélni fog immár, hisszük, hosszú-hosszú időkig. És nem csak azoknak a nevét mondja el, kik ott maradtak távol, nem csak azoknak örök emlékig nincsenek köztünk, mert háborúban holtak, hanem sok mindenről beszél, és sok mindenre megtanít ez a kő. Azokat megtisztelni, és azokat valamiképpen megjutalmazni, kik legtöbbet tettek érte. November 1-éig, amikor majd megemlékezünk elődeinkről, nyitva áll a névsor. Akit szíve diktál, járuljon hozzá ez emlékműhöz. Sokan nem hallottak, nem tudtak, vagy talán kételkedtek abban, hogy valaha meg is valósul. Íme itt van, aki hozzá akar járulni, november 1-éig Parajdi Károly presbitér atyánfiához. Juttassa el adományát. Szeretett atyánfiai, ezúton jelentem végezetül, hogy a beérkezett, az emlékműre beérkezett adományokat november 1-én a délelőtti istentisztelet folyamán név szerint kiolvassuk. Mindazokat, kik munkával és pénzösszeggel járultak hozzá, beírjuk egyházunk aranykönyvébe, hiszen ő egyházközségünk tulajdonát gyarapítja, és egyházközségünk levéltárába, hiszem én, hogy évszázadokig fennmarad a nevük, úgy, amint fennmaradt a neve mindazoknak, kik valamit az idők folyamán szülőfalujukért tettek. Végezetül a 244. énekünk első verszakát énekeljük. Te benned bíztunk elejétől fogva.
Thank you.
Nem akart, hogy szeretett valami, kétszer hatalmaztam, éppen no jó, ott van valahol nem. Igen. Visszamegy még vért. Ha már nem megy éppen. Nem hiszem. Nem megy el. Hol találkozunk? Nem tudod, néztem meg.
De ugyan egy kicsit kényelműen, ha lehet, hogy a kő előről az. Mit mondnak? Imre! Készen van.